Braun Gábor már rendszeresen szállít Németországból ruhákat Dombovára, hogy a rászorulók életét megkönnyítse. Dombovára születtem, itt nőttem fel, és nagyon sok kapcsolat még a mai napig ide köt engem, mint család, mint barátok, és itt Dombováron én mindig úgy láttam, hogy a segítség az mindig nagyon gyorsan érkezik. Ez annó velem is így történt, amikor segítségre volt szükség, akkor én is segítséget kaptam, és ez motivál most, hogy egy picit Dombovárnak ezáltal egy kicsit segíteni próbálok. Németországban élünk, és a munkámból adódóan nagyon sok családdal állok kapcsolatban. Ez úgy kezdődött, hogy én már évek óta adományoztam Dombovára óvodáknak és családoknak, akikkel már több éve kapcsolatban állok. És igazából én csak elmeséltem a családoknak Németországban, hogy én mit csinálok és hogy csinálom, és azt vettem észre, hogy nagyon sokan vannak, akik szeretnének segíteni, csak nem tudják, hogy hogyan kezdjék el. Mindig szerintem az, hogyha egy országon túlra érkezik a segítség, vagy egy másik országba, akkor egy picit bizalmatlanabbak az emberek. És én azt gondolom, hogy ezt a bizalmat én az én személyemmel, hogy én ezt idehozom, és ezt személyesen itt hozom, és a Caritasszal kapcsolatban állok, egy nagyon jó bizalom épült ki, mint köztem és a Caritas között, és mint az adományozó családok között. A munka részét vállalom, hogy kint ezzel az adományokat összegyűjtöm, a kapcsolat a családokkal megvan évente kétszer általában, és próbálunk egy pici témát adni. Most jelenleg ilyen iskolakezdés is van, tehát iskolatanszerek, papíráru is nagyon sok most itt jött, 25-30 családra való, tehát a gyerekeknek az iskolakezdését próbáljuk támogatni, és ezt kint a családok ugyanúgy tudják, én összeszedem őket, és hazahozom, és itt a Caritasszal az időpontot egyeztetjük, hogy a családok ide jöjjenek, mert azért ez 30 családról van szó. Gábor Németországban több adományozóval áll kapcsolatban. Tőlük évente kétszer hoz el egy kis teherautónyi ruhát, amelyet aztán a dombovári Caritas csoport önkéntesei osztanak szét a rászorulók között. A praktikus, jól használható, nem ódivatú darabokkal tudunk mit kezdeni, és nagyon örülünk, hogyha kivassalva, összehajtogatva, szépen átadva kapjuk meg, mert ezzel megtiszteljük a rászorulókat is, meg a Caritas önkénteseket is megtiszteli az, aki adományoz. Gábor mindig ilyen adományt hoz, és azt kell mondanunk, hogy ezért örülünk neki, mert 100%-ban hasznosítható, amit kapunk. A közelgő iskolakezdésre tekintettel ezúttal iskolaszerek, papírárok is érkeztek a szállítmánnyal.